Megégett a Somló-Szőlősi temetőben egy füvet nyíró férfi. A fűnyíróhoz használt benzin folyt rá és gyulladt meg. A vele lévő nő megpróbálta eloltani a tüzet, de ő is megsérült. Mindkettőnket mentőhelikopterrel vitték kórházba. A férfi arca annyira megégett, hogy az orvosok szerint még a plasztikai műtét után is látszani fog a nyoma. Ide a Somló-Szőlősi temetőbe hívták tegnap a mentőket az egyik itt dolgozó közmunkásról. A férfi a füvet nyírta, amikor valamiért ráfolyt a fűnyíráshoz használt benzin, a férfi pedig meggyulladt. A férfi nem egyedül volt a temetőben, mikor a baleset történt. A vele lévő nő oltani kezdte, de közben ő is meggyulladt. Miután kétségültek a kétségültek között őket, őszínek 25%-os farmacot és is csak. Szóval próbált elektroztatni, hogy segíteni tőle, és az is meggyulladt persze. Nem tudom, hány évet ennek vízzel, meg legyen a szemlőtől. A sérültet mentőhelikopter vitte a Győri kórházba. A faluban van, aki azt mondja, hogy a férfi direkt öntötte magára a benzint. Ha rendszándékosságban itt, akkor esetleg a lábára önti, vagy a kezére, akkor az égál, nem a feje, az arca, meg az egész teste minden. A tényeknek nyilatkozott a megégett férfi édesanyja, aki azt mondta, nem tudja, mi történt a fiával.